Higgyel, semmi oka, hogy engem is eltegyen lábalól. Talán köszönjem meg, hogy megszervezte a kivégzésemet. Ugyan már. Magát senki nem akarta megölni. 5 perccel ezelőtt erről kicsit nehezebben tudott volna meggyőzni. Kivéve persze Richardot. És akkor ez már nem is számít? Üres tárral egy géppuska és csak egy fegyvernek látszott tárgy. Úgy számoltunk, hogy ezzel nem lehet nagy kárt tenni magában. Számoltunk. Valami nagy matematikus is van a háttérben? Még mindig nem érti? Nem, és most már kapcsolja nagyobb sebességre, mert fogtál a türelmem. Roland utasítására ürítettem ki Richard fegyverét. Magának maximum annyi baja lehetett volna, hogy infarktust kap a látványtól. Ez tényleg üres. Szóval csak ezért nem lőtt keresztül a saját testvére. Megérdemelted volna. Elárultál. A tulajdon fiad árultál. Mindenkit átvehet a gyerek. És ügyesen csinálta. Látszik, hogy az én vérem. Na mi van? Ne csinálj már, Ricsi! Nem is rá céloztam. Kelj már fel és folytassuk. És kérdeztek a tankkal. Hallod? Ne kis hülye! Hányszor fogsz még zöbölni ebbe? Átbratyókám, úgy tűnik, nincs több trükk. Egyszer ennek is eljött az ideje.